Ez a boltalakítás nem csak műszaki szempontból, hanem merchandising szempontból is egy új megoldást használtunk. Ugye mindig szorít minket a határidő, hogy feltöltsük a boltot, és itt nagy segítség volt nekünk, hogy a Coop Hungary-vel összedolgozva 9 árukategóriánál fix polctrukrot használtunk, ami egyrészt a kirakodást is segítette, az árukipakolást, illetve hát magát a választékot is elég jelentősen érintette. – 1500 új cikkel bővítettük az áruválasztékot. Amit korábban említettem, ez az új polckép planogram, ami alapján pakoltunk, ez tulajdonképpen nem választékszűkítést, hanem optimalizálást jelent. Ezeket a készleteket meg mi folyamatosan vizsgáljuk még, illetve szintén a Coop Hungary Zrt-vel együtt dolgozva a végleges polctrukrot szerintem folyamatosan alakítani fogjuk még, vásárlóigényeknek megfelelve. Ebben a boltban az alapterületet is növeltük 60 négyzetméterrel, de ez a 60 négyzetméter azt jelentette, hogy egy teljesen új bejárati rendszere alakult ki a boltnak, és lényegesen nagyobb lett ezáltal az eladótere. A cél az volt, hogy úgy, mint a többi átalakított boltba, ha a vevő betér a boltba, akkor neki élményszerű legyen az a vásárlás, ami rávár, és élményszerű legyen a választék is, amit a boltba talál, és ha kimegy a pénztárnál, akkor azt mondja, hogy megérte, hogy a Coopban vásároltam. Ez volt maga a cél, de miután ez a bolt 34 évvel ezelőtt épült, azt gondolom, hogy mindenféleképpen ráfért a többszöri korszerűsítés ellenére is az, hogy egy kicsit megváltoztassuk. Amellett a célkitűzéseinknek megfelelően minden boltunkat a 21. századra szeretnénk áttervezni. Ebben a boltban is ez történt. Itt nagyon fontos szerepe volt a Coop műszaki fórumának is, hiszen velük közösen dolgoztunk azon, hogy milyen technológiai kialakítások történjenek meg a boltba. Ennek megfelelően, aki végigjárja a boltot, látja, hogy a teljes berendezés, a teljes hűtősor megváltozott, teljesen új korszerű formákat választottunk hozzá. A Coop Hungary üzletfejlesztési ideológiájában rendkívül fontos üzleti kérdés a technológia, a környezettudatosság és a energiahatékonyság megfelelő szintű kialakítása. Itt már az elmúlt években is igen komoly hangsúlyt fektettünk arra, hogy a beszerzéseinknél igyekeztünk olyan szállítópartnereket keresni, akik tudnak és képesek arra, hogy a mai kor szellemének megfelelően korszerű és egy újabb olyan technológiát tudjanak szervezni a boltjainkban, ami az egységes megjelenés, az egységes formátumot tudja biztosítani. A Gödöllő Coop Zrt-nek sikerült egy olyan kényelmes, átlátható és szakmailag magas színvonalú boltot kialakítani ebben az új technológiával, ami azt gondolom, hogy méltán megállja az országban bárhol a helyét.